nem is beszélek vele. A szentesti mise után törtek be a ludasi Szent Katalin templom parókiájába, miután a masszív templomajtót nem sikerült feszítővassal kinyitniuk. Borsos Gábor, a pasztorális tanács tagja mutatta meg stábunknak, hogyan kíséreltek meg bejutni a templomba a betörők. A nemrégiben adományként kapott ajtó azonban erősebbnek bizonyult. Azt gondoljuk, hogy biztos, hogy valaki tippet adott róla, mert az éjféli szentmisén mostan az idén olyan sokan voltak, ami visszamenőleg pár évre mondhassuk, hogy nem voltak, és viszonylag szép összeg jött össze a persei pénzből, és talán ez volt az indíték, a pénzt keresték. Miután a templomban nem sikerült bejutniuk, a parókiába törtek be, a hátsó bejáraton keresztül. Minden helyiséget alaposan átkutattak, kinyitották és átvizsgálták a fiókokat és a szekrényeket is, de semmit sem vittek el, még az ezüst étkészleteket és kelyheket sem vitték el. A betörőket minden bizonnyal a pénz motiválhatta, de azt nem találták meg, mert az éjféli mise után dr. Horváth Endre plébános az éjféli mise során összegyűlt viszonylag nagy mennyiségű pénzt magával vitte. A betörők más nem is vittek el a parókiáról, viszont tetemes anyagi kárt okoztak, ami nagyjából 100 000 dinárra becsülhető. A pénzt ugyanis elővigyázatosságból sohasem hagyják a parókián. Pénzt nem vittek el, mondhassuk, hogy pénzt nem vittek el, de anyagi kárt okoztak, ami 100 000 dináron fölül biztos, ami okoztak kárt. Föltúrták a parokiát. A betörést karácsony napjának reggelén 8 óra körül a plébános fedezte fel. A rendőrséget 9 órakor értesítették, ők csak annyit mondtak, tudomásuk van róla, hogy Királyhalomra is betörtek, ott elvégezték a helyszínelést, a ludasi betörést is feljegyezték.